Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szekszárd. www.s+cstudio.hu. A műhús lesz a marhatenyésztők ellenfele, országos agrárfórummal kezdődött a 19. Tarka Fesztivál Bonyhádon. Falu megújítási díj, egyedüli Tolna megyei településként nyert Báta. Segítség, a szekszárdi gyermekotthont fejlesztette a helyi Rotary Klub. Nemzetiségi napközi Szekszárdon a német nyelvvel és kultúrával ismerkedtek meg a diákok. A Tolnatáj Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A műhús és a kedvezőtlen nyugat-európai fogyasztói trendek lehetnek a marha tenyésztők ellenfelei a jövőben. A 23. Bonyhári Állategészségügyi és Állattenyésztési Tanácskozással kezdetét vette a Tarka Fesztivál a Völgység fővárosában. A Zommerfesttel kiegészülve egészen vasárnapig színes, kulturális, családi és gasztronómiai programok várják a kikapcsolódni vágyókat. A magyarországi szarvasmarha létszám évek óta folyamatosan emelkedik, és lassan eléri a 900 ezer darabot. Az ágazat 280 milliárd forintos bevételt termel évente, de a tenyésztés fele élő állatként hagyja el az országot, nem pedig hús formájában, ami nagyobb bevételt jelenthetne. Megjelent ugyanakkor egy új ellenfél is a piacon, már magyarországi gyorséttermekben is kapható a műhús. Ekkora negatív reklámot a húsnak szerintem nem kellene tenni. Mi igyekezni fogunk egyébként a Szarvasmarha Tenyésztők Szövetségében, aminek a Magyar Tarka Egyesület is tagja, a következő omékon, ami ugye szeptember vége, minden erőnkkel küzdeni a negatív kampány ellen. Juhász Anikó agrárgazdaságért felelős helyettes államtitkár az Észak- és Nyugat-Európában már érezhető környezetvédelemmel kapcsolatos fogyasztói trendekre hívta fel a figyelmet. Az állattartásnak a környezeti lábnyoma az viszonylag negatív megítélés alá helyezi magukat, a termékeket is. Tehát ha azt halljuk, hogy egy steaknek a vízlábnyoma a legnagyobb az élelmiszerek között, ha azt halljuk, hogy a mezőgazdasági állattartás a levegő szennyeződéshez, ez az ammónia kibocsátásra milyen jelentősen járul hozzá, akkor ennek Németországban vagy a skandináv államokban már konkrét, a piacon érezhető következménye van, kevesebb húst vásárolnak. Ezeket a trendeket már most figyelemmel kell kísérni, és átvenni azokat a jó gyakorlatokat, amivel a hazai termékek is megfelelhetnek az elvárásoknak, mondta a helyettes államtitkár. A Magyar Tarka állomány közben folyamatosan nő, és a gondos tenyésztésnek köszönhetően mutatói is javulnak. Így Bonyhád mind büszkébb lehet erre a tájfajtára, amire legnagyobb városi rendezvénye is épül, ilyenkor ünnepelnek meg több nemzetközi kapcsolatot is. Jubileumot ülünk, Vernauval 30, Borszékkel pedig 5 éves testvérvárosi kapcsolat fűz minket össze, és ebből az alkalomból egy szerződés megerősítésre is sor kerül ünnepi testületi ülés keretében. Várjuk tehát a delegációkat ma este, és folyamatosan érkeznek majd hozzánk. Egyébként valamennyi testvér településünkről, hogy együtt közösen ünnepeljünk. Az agrárkonferenciát követően a Bonyhádi Szabadságtéren felvágták a 12 órán keresztül nyárson sült ökröt. Ezzel hivatalosan is megkezdődött a 19. Tarka Marha Fesztivál gasztronómiai programsorozata. Bonyhádon mindenki talál magának való kikapcsolódási lehetőséget, marhahúsból készült ételek főzőversenyére lehet nevezni, gulyást és nyáson sült ökröt lehet kóstolni. A két napos Tarka Marha Fesztiválon több színpadi és családi programból válogathatnak a résztvevők. A móri származású Gárdai Ferenc ez alkalommal a 282. és 283. ökrét sütötte. Az előkészületek abból állnak, hogy mikor ide jövünk, akkor ide hozzák az állatot, mi az állványokat felállítjuk, és akkor egy pár segéddel rá tudjuk tenni az állványra az ökröt, és utána bepácoljuk, és befóliázunk. És 12 órán keresztül sütjük minimum.
Több asztalnál is kígyóztak a sorok, arra várva, hogy kiszolgálják őket és megkóstolják a nyáson sült ökröt. Sokan ételhordokba vittek haza a családtagjaiknak, akik nem tudtak kilátogatni a pénteki napra. Több mint 10 évvel kettőt sütögetünk, mert egy kevésnek bizonyul, és hát a második is el szokott fogni röptébe. Az ökör mellett marhából készült gulyáslevest is kóstolhattak a résztvevők, amelyből 100-nál is több adagot adtak el. Mint minden évben az idén is, igen. De még várjuk még a jelentkezőket, mert még hál' Isten tele van a kondér, és amíg az ki nem fogy, addig mi itt állunk és árulunk. Igazi hagyományos magyar recept szerint pörkölt alappal készült a marhagulyás. Tulajdonképpen már jó pár éve itt vagyunk a rendezvényen, de az idei év az első, amikor mi főztük a gulyás, marhagulyás levest a felkérésre. Közel 400 adag gulyás levest készítettünk, 100 kiló húsból készült, és közel 50 kiló burgonya került bele. Az ételek mellett a szakmai programokat is nagy érdeklődéssel fogadták a helyiek és a környező falvakból érkező résztvevők. Konkrétan voltam az előadáson megnézni, meg hát itt körülnézni a városba. Tavaly voltunk a férjemmel. A gasztronómia kedvelői szombaton is találnak kóstolni valót, hiszen 5 órától szeletelik fel a Bonyhád és Vernau 30 éves születésnapi tortáját. Idén a második negyedévben 1165 forint volt a fizikai munkát végző szak és betanított munkások átlagos bruttó órabére, ami több mint 16%-os emelkedés az előző év azonos időszakához képest. Derül ki egy munkaerőkölcsönzéssel és közvetítéssel foglalkozó társaság több mint 7000 dolgozó béradatait feldolgozó elemzéséből. Az ország szinte minden régiójában jóval 1100 forint feletti átlagos órabérrel számolhatnak a szakmunkások, a Közép-Dunántúlon és Közép-Magyarországon elérheti, vagy akár meg is haladhatja az 1300-1400 forintot. Idén 10%-kal bővülhet a turizmus árbevétele, erre számítanak szakértők. A KSH pénteki közlése szerint júniusban a külföldi vendégek száma 5, a vendég éjszakáké 3,7%-kal, a belföldi vendégek száma 2,8, a vendég éjszakák száma 3,8%-kal haladta meg az egy évvel korábbit. A kereskedelmi szálláshelyek folyóáron számolt összes bruttó árbevétele 13,3%-kal, több mint 53,5 milliárd forintra emelkedett. A vendég éjszakák száma 2010 első 6 hónapjához képest több mint 70%-kal, a szálláshelyek árbevétele pedig több mint 136%-kal nőtt. Falu megújítási díjat nyert Báta. Az elmúlt években számos épületet újítottak fel a faluban, a polgármester szerint ennek köszönhetően is kapták meg ezt az elismerést. Ezeken a képeken a felújított orvosi rendelő és egészségház látható Bátán, a Tolna megye határán fekvő falu nemrég falu megújítási díjat nyert. A település polgármestere szerint ez többek között az egészségügy fejlesztésének is köszönhető. Az egészségügybe léptünk, megépült az orvosi rendelő felújítás, az egészségház felújítás. Az egészségházon kívül, ahol volt egy lakás, a lakásból kialakítottunk egy váróhelységet, aztán 2 olyan termet meg szociális blokkot. Bátán az elmúlt időszakban több jelentős fejlesztés is befejeződött, többek között új vízelvezető hálózatot alakítottak ki, felújították a művelődési házat, az óvodát, valamint fejlesztették az idősek otthonát is. Huszárné Lukács Rozáli azt mondja, a díj számára azt jelenti, hogy mások is megbecsülik a munkáját, amit a falu megújításáért tesz. Mi a falu megújítási díjon belül több kategória volt, és a több területen kiemelkedő teljesítményért kaptunk díjat, amelyet 2019. szeptember 12. és 13-án Iszka-Szentgyörgyön osztanak ki. Ez nem pénzbeli juttatás, ez egy nagyon szép elismerés. A falu megújítási díjra a pályázatot a belügyminisztérium írta ki. Súlyosan megsérült egy motoros Szekszárdon csütörtök délután. A balesetet egy szabálytalanul sávot váltó autósofőrje okozta. A motor vezetője, hogy elkerülje az ütközést, fékezett, de elveszítette uralmát a járműve felett és elesett. Legutóbb 2 hete vasárnap történt motoros baleset Tolna megyében, akkor Zomba határában egy egykerekező sofőr hajtott egy hirdetési táblának. A férfi a helyszínen meghalt.
A szekszárdi gyermekotthont fejlesztették a helyi Rotary Klub tagjai. A jótékonysági szervezet önkéntesei faházakat építettek az intézmény udvarára, ahol a gyerekek kulturált körülmények között tudnak a szüleikkel találkozni. Ezeket a faházakat építette fel a szekszárdi Rotary Klub a helyi gyermekotthon udvarán augusztus első hetében. A jótékonysági szervezet elnöke azt mondja, hosszú tárgyalás sorozat előzte meg a fejlesztést, de végül sikerült dűlőre jutniuk, és látva a gyerekek örömét, nem is hozhattak volna ennél jobb döntést. Abban maradtunk több fordulós tárgyalással, hogy őnekik a gyermekotthon részére nagyon szükséges lenne egy olyan találkozó hely létrehozása, ahol a nevelt gyermekek tudnak találkozni a családjukkal, hétvégén, vagy akár hétközben egy megadott időpontban, tehát adott esetben a testvéreikkel, adott esetben a szüleikkel, nevelőszüleikkel. A Rotary Klub már 20 éve működik együtt a szekszárdi gyermekotthonnal. Ez idő alatt számos módon segítettek már a gyerekeknek, tartós élelmiszerek, édességek formájában, vagy éppen kirándulások szervezésében. A Tolna megyei Gyermekvédelmi Központ intézményvezetője szerint ennél nagyobb segítséget nem is nyújthattak volna nekik a Rotary Klub tagjai. Nagyon szépen köszöni a Tolna megyei Gyermekvédelmi Központ intézménye a Rotary Klubnak a sok évtizedes támogatást és a mai létesítmény átadását, amivel mind a gyermekotthonokban, mind a nevelőszülői hálózatban élő gyermekeknek, szüleinek a kapcsolattartását, találkozását megkönnyíti, szebbé teszi. A szekszárdi Rotary Klub összesen 3 faházat épített fel a gyermekotthon udvarán. Nevek kerültek a szovjet pilóták sírjára Bonyhádon. 75 évvel ezelőtt 2 orosz repülőgép zuhant le Magyarország területén. A légijárművek személyzetét kutatták az elmúlt években magyar és orosz szakemberek. A kutatók sikeresen beazonosítottak 6 katonát, tiszteletükre emlékművet állítottak a városban. Méltóképpen zárult az a tudományos kutatás, melynek célja 2 a II. Világháborúban lezuhant szovjet repülőgép személyzetének azonosítása volt. 1944. augusztus 9-éről 10-ére virradó hajnalban a Tolna megyei Nagymányokon és a Bács-Kiskun megyei Akasztón zuhant le a 2 légijármű. Az eddig ismeretlen katonák kilétét orosz és magyar kutatókkal közösen a Pécsi Janus Pannonius Múzeum régésztechnikusa fedezte fel. A szemtanúk beszámolója, a levéltári dokumentumok, de főként a repülőkről továbbított rádióüzenetek hozták meg a csapat sikerét. Ezeknek a rádióüzeneteknek a pontos időrendbe állítása, illetve ezeket párhuzamba helyezve a magyar és orosz jelentésekkel, majd még árnyaltabban ezeket kiegészítve a szemtanúk beszámolóival 2015-re teljes bizonyossággal sikerült megállapítani, hogy Nagymányokon ki az a 6 fő, aki elesett. Ennek tiszteletére készült el az az emlékmű, melyen az elhunyt 6 fik neveit is feltüntették. A szobrot Bonyhádon a Kálvária domb aljában helyezték el. Augusztus 9-én napra pontosan 75 évvel a katasztrófa után koszorúkkal és virágokkal emlékeztek meg a hősi halált halt szovjet katonákról. Mint azt a Magyar Roncskutató Egyesület titkára elmondta, az évekig tartó kutató munka során szoros együttműködés alakult ki a magyar és orosz szakemberek között. Én azt gondolom, hogy ez példa lehet arra vonatkozólag, hogy az egykori ellenfelek adott időszakban ellenségek bizony a kutatásban, a családokban nagyon fontos lehet, hiszen ahogy elhangzott itt is a pilótának a fia itt járt Magyarországon, és végre megtudta azt, hogy az édesapjával mi történt, és talán ez a legfontosabb az egész munkánkban. Az eseményen az Oroszországi Föderáció Honvédelmi Minisztériuma, a Katonai Emlékmegőrző Igazgatóság magyarországi képviselői is részt vettek. Afonina Alla és Popinei Viktória ezzel a plakettel köszönték meg a magyar kutatók munkáját. A német nyelvvel és a kultúrával ismerkedtek meg azok a diákok, akik részt vettek a szekszárdi DNS Valéria általános iskola nyári nemzetiségi napköziében. A napközis tábor szervezői főleg az alsó tagozatos szókincset tanították a gyerekeknek játékos formában, de kirándulást is szerveztek svábok lakta településekre. A számmal megjelölt lufit kellett megtalálniuk a táborozó gyerekeknek. Rengeteg ehhez hasonló játékos programon vesznek részt az egyhetes német nemzetiségi napközi ideje alatt a szekszárdi DNS Valéria általános iskolában. Hogy is mondjam?
Németül beszélgetünk, átismételjük a szavakat, mert én mindent el szoktam felejteni. A gyerekek közül többen már évek óta visszajárnak a napközis táborba nyaranta. Azt mondják, az itteni programoknak köszönhetően szeptemberben sokkal könnyebben boldogulnak az iskolapadban német órákon. Itt van hát két osztálytársam, és velük nagyon jól el vagyok meg, hogy nagyon sokat beszélünk németül, mert olyan helyeken voltam eddig, ahol csak angolul tudtam beszélni, és így most nem felejtem el teljesen. A Libelle Német Játszóház Egyesület tagjai 9 éve szerveznek napközis tábort általános iskolásoknak Szekszárdon. A programok legtöbbje játékos formában zajlik, de úgy, hogy közben a gyerekek minél több német szót és kifejezést tanuljanak. Ezek mellett pedig a német kultúrával ismerkednek a táborozók. Minden alkalommal mindig teszünk bele egy kis német hagyományőrzést. Tájházba látogatunk, pont tegnap voltunk kirándulni Sombereken, visszafele Kakasdon megnéztük az Ulmerságtelt, a kishajót, és akkor természetesen ilyen jellegű foglalkozások is vannak, de általában ezeket is német nyelven végezzük. A német nemzetiségi napközis táborban idén több mint 30 általános iskolás diák vett részt. Regionális híreink következnek. 3D technológia. Egyre fontosabb lesz a jövőben, akár kutatásról, akár gyártásról van szó. Albérlet vagy kollégium, még lehet jelentkezni a kedvező lakhatási lehetőségekre. Utánpótlásból töltötték fel a kosárlabda csapatot, megkezdték a felkészülést a PVSK-sok. A 3D technológia egyre fontosabb lesz a jövőben, akár kutatásról, akár gyártásról van szó, így elengedhetetlen, hogy a fiatalok megismerkedjenek vele. Már egy ideje Pécsen is működik 3D központ az egyetemen. A 3D nyomtatásról, mint a jövőben egyre fontosabb technológiáról beszéltek Kerekasztal című műsorunkban a Pécsi Központ munkatársai. Mint mondják, szeretnék, ha a fiatalok egyre jobban megismernék, és a gyakorlatban is találkoznának ezzel az eljárással. Erre lehetőség van a központban, de csak szervezett keretek között. Alkalmazott kutatások, alapkutatások, együttműködések miatt a központ nem nyitott a nyilvánosság előtt. Akkor, amikor volt a megnyitónk tavaly márciusban, ez sajnos rosszul ment ki, és nagyon-nagyon sokan próbáltak ide bejönni. Ez egy ilyen egyetemi sajtóbaki volt tulajdonképpen, de nem nyitott a központ. Viszont vannak nyílt napjaink minden hónapban, minden hónap utolsó péntekén, előzetes bejelentés után bárki bejöhet és körbenézhet. A technológia folyamatosan fejlődik, egyre több ipari alkalmazása lehetséges. Ezért fontos, hogy a jövő generációja megismerje a 3D nyomtatást a gyakorlatban is. A beszélgetést teljes egészében láthatják, hallhatják a Pannon televízióban. Még lehet jelentkezni az egyetemi kollégiumi férőhelyekre augusztusban. Külön eljárásban szerepelnek a most kezdő első és a felsőbb évfolyamokba járók. A kollégiumért a fokozattól függően kell fizetniük a hallgatóknak, azonban az ár alapján ez a legkedvezőbb lakhatási lehetőség az egyetem hallgatóinak. A felsőbb éves kollégiumi eljárás már lezárult, tehát a felsőbb éves PTL hallgatóit már felvettük a kollégiumokban, nagyjából az első éves felvételi eljárásban Pécsett a 3300 férőhelyből 800-at osztunk ki az első éves felvételizőknek. Augusztus 14-e a kollégiumi felvételi határidő, és 21-én az esti órákban fogják a hallgatók megkapni a tájékoztatást arról, hogy felvételt nyertek-e, illetve hogy melyik kollégiumba. Nyilvánvalóan a felvételi eljáráshoz teljes körű tájékoztatást találnak az EHÖK honlapján, illetve különböző social media oldalainkon, de biztatnék mindenkit arra, hogy keressék bizalommal a kollégáinkat. Akár 5 év szabadságvesztéssel is büntetheti a bíróság azt a két férfit, akik ellen halálos közúti baleset gondatlan okozása miatt emelt vádat a pécsi járási nyomozóügyészség. A baleset 2018 novemberében a pécsi Komlói úton történt. Mindkét fél megsértette a KRESZ szabályait, ugyanis az elsőrendű vádlott nem adta meg az elsőbséget a másodrendű vádlottnak, aki azonban a megengedettnél jóval nagyobb sebességgel közlekedett.
Ezek a fotók 2018 novemberében készültek egy közúti baleset helyszínén Pécsett a Komlói úton. A pécsi járási és nyomozóügyészség az ütközésben érintettek közül két férfi ellen emelt vádat. A 75 éves elsőrendű vádlott egy mellékutcából hajtott ki autójával, melyben még hárman utaztak, azonban nem adott elsőbséget a főúton közlekedő másik járműnek. Amit az ügy másodrendű vádlottja vezetett, a megengedett 60 km/h-nál jóval nagyobb 85-90 km/h-s sebességgel. Ezen keresztszabályszegések következtében a két autó összeütközött, és a kikanyarodó autó a szemközti háznak az udvarába csapódott be. Ebben az autóban utazó egyik személy meghalt, míg a másik két utas 8 napon belül gyógyuló sérüléseket szenvedett. Mindkét sofőr megsértette a keresztszabályait, ugyanis a kikanyarodó autó nem adott elsőbséget, a főúton közlekedő pedig a megengedettnél jóval nagyobb sebességgel vezette járművét. A szakértő megállapítása szerint, amennyiben a másodrendű vádlott betartja az adott útszakaszra előírt sebesség határt, tehát a megengedett sebességgel közlekedik, akkor a baleset elkerülhető lett volna. A vádlottaknak a cselekménye halálos közúti baleset gondatlan okozásának vétsége megállapítására alkalmas. Ezt a törvény 1-től 5 évig terjedő szabadságvesztéssel bünteti. Az ügy érdekessége, hogy ezen gondatlan cselekmény elkövetésében mindkét fél szabályszegése hozzájárult a balesethez, anélkül, hogy tettestársak lennének, míg általában csak egy személy okoz ütközést. A Varázsóra sorozat is része a Zsolnai negyed ismeretterjesztő természettudományos kínálatának, akár csak a Labor, Interaktív Varázstér és a Planetárium programjai. Izgalmas fizikai kísérletnek lehettek részesei ezúttal is a látogatók. Látványos fizikai kísérletek segítségével bővíthették természettudományos ismereteiket. Dusnék Lujza még csak most lesz 5. osztályos, fizikát pedig csak 7. osztálytól kezdve tanulnak a kisdiákok. Azonban ő már most kíváncsi a varázsórán történő játékos kísérletekre, amelyeket ki is lehet próbálni. Első alkalommal látogat ide. Alapból érdekel ez engem, főleg ezek a sok kémiai, meg fizikai trükkök, hogy lehet ezeket létrehozni. Ezen a varázsórán többek között az elektromosságról és a hangról is láthatnak izgalmas kísérleteket az érdeklődők Sebestyén Zoltán fizikatanártól. Ez a lépésfeszültség bábúval itt egy térdig érve vagy bokáig érő vízbe belerakom, akkor kigyullad a led, lehet látni. Ez így azt jelenti, hogy így életveszélyes lenne így lenni. Ha két lábot összezárjuk, akkor nem világít a led, tehát így nyugodtan páros lábbal lehet ugrálni. De ha megint szétnyitom, akkor jól látszik, hogy a lépés feszültség az illetőt megrázta volna. A legkedvesebb kísérletek, vagy másként a filléres kísérletek elnevezésű programot éppen azt hívta életre, hogy a gyerekek szeretnek kipróbálni olyan kísérleteket, amelyek nem veszélyesek és valóban olcsón előállíthatók. Akár otthon található anyagokból, eszközökkel elkészíthetők, mondja a kísérletek vezetője. Minél egyszerűbb legyen a kísérlet, és minél több mindent meg lehessen magyarázni velük. Így például a seprűt fogok használni, mi mindent be lehet mutatni egy seprűvel, egy pezsgős üveggel, amit újra hasznosítok, azzal is, és így tovább pillepalackokkal, tehát éppen filéres kísérleti eszközökkel közelítem meg a fizikai tartalmat, és ha gyerekek is így, akkor otthon el tudják végezni ezeket a kísérleteket, ez a cél, fölkeltsük az érdeklődésüket. Ezekkel az ismeretekkel a résztvevők bővíthetik természettudományos ismereteiket, teszi hozzá a szakember. A 45 perces varázsóra programjai a tanév alatt minden szombaton és vasárnap 14:30-kor kezdődnek a Zsolnai negyedben, iskolai szünetek idején pedig további bemutatók is várják a közönséget. Az NB1 alcsoportos gárdán kívül a PVSK kosarasai megkezdték a felkészülést a következő szezonra. A legnagyobb változás a tavaly 8. helyen végzett NB1 B-s csapatnál volt, hiszen egy komplett kezdő ötös távozott. A keretet az utánpótlásból töltötték fel, nekik szeptember közepén, az U20-as gárdának pedig 2 héttel később lesz a bajnoki rajt. 6 hetes alapozó munkába kezdtek a PVSK-s kosarasok. Juhász Olivér edző szerint szerényebb szezon vár a fiúkra, mint tavaly, hiszen az NB1B piros csoportjában szereplő gárdától Olasz Ádám, Berkics Bence, Popdiákunik Balázs, Demeter Attila, Uros Rosics és Fülöp Zsombor is távozott. Kevesebb változás történt a PVSK U20-as bajnokságban szereplő csapatának keretében, akik szintén Juhász Olivér tanítványai. Ők tavaly megnyerték ugyanaz alapszakaszt, de végül az 5. helyen zártak. A célok szerényebbek lettek,
az NB1B-be mindenképpen. Hát most tényleg a bennmaradás a cél, mert a, hát mondhatjuk, hogy egy komplet kezdőtös elment a tavalyi csapatból, úgyhogy most idén nehéz lesz, tényleg nehéz lesz. Az U20-as társaságunk az is gyengült, de aztán annyival nem, úgyhogy ott azt mondom, hogy megint a négybe kerülés, vagyis a döntőbe kerülés az reális elvárásnak tűnik. A 6-7-es alapozás után a szeptember 14-i hétvégén játsza az első bajnoki mérkőzését az NB1B piros csoportos csapat, az U20-asok pedig két héttel később kezdenek. Végül mutatjuk újra, miről szólt a híradó. A műhús lesz a marhatenyésztők ellenfele, országos agrárfórummal kezdődött a 19. Tarka Fesztivál Bonyhádon. Falu megújítási díj, egyedüli Tolna megyei településként nyert Báta. Segítség, a szekszárdi gyermekotthont fejlesztette a helyi Rotary Klub. Nemzetiségi napközi Szekszárdon a német nyelvvel és kultúrával ismerkedtek meg a diákok. Szombaton és vasárnap is több fokkal 30 fok fölé melegszik a levegő, napos idő, gyenge délies szél és erős UV-sugárzás lesz jellemző. Éjjel észak felől hideg front súrolja az országot, de jelentős időjárás változást nem okoz. Ebben a térségben előreláthatólag északira fordul, de gyenge marad a légmozgás, marad a derült égbolt, csapadékmentes idő. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb hétfőn este jelentkezünk. Viszontlátásra!